Van a feje, Sanyi. Hú, de véres. Hogy mozog még? Mi mozog? Érzed, csávó? Most nyúzlak. Dick, az már még... Ebbe van a bele? Ebbe még benne van a bele? Ez tátok, hely. Szerintem ebben van így. Ez meg tátok. Fejt lög már szívbe, hely. Pirissuk meg. Tényleg szúrd már fel egy botra. Nyelvét kísértem a segén. Szúrd már fel a Videózod, botra. gyere, tartsd, itt teszek telefont. Én nem tartom. Na hely, ez mitől nem forog? Fogjam le. Hogy benne van a bele. Igen. Szedd le először a bőrűt, utána a belit, hely. Hallod? Ja, már nézzünk már, mi van. Mi ez a húsa? Ez nagyon ilyen kormosra. Na hely! Nem fejezi be. Megesszük. Hogy a rákba szeded ki a belit? Először szedd le azt a bőrét. De ezt végig kell vágni. Hát igen, az egészet, és utána a izét. Azt ilyen késsel? Vedd be. Vedlikat így jó. És úgy le tudod húzni. Ja, van. Össze-vissza forgalaudik. Várjál, rálépek. Itt a teteje mozgalaudik. Meghaj? Nem tudom, én még hitem a fej. Az mi a rák? Ez a bele? Nem, ez még csak a bőr. Már van a húsa, nem? Hát csá, hogy nehezen fogom megcsípni. Fej nélkül. Meg is már sülök. Megeszed? Tél valaki a fején? Benne van a méreg. Ennek nincs mérge. Igen. Ez csak harap. Néhányszor megforgatjuk, hogy ne puffadjunk fel nagyon. Érezzük megnézni. Kezed nem látszik tőle. Van ennyi átszóztuk. 2500 fok. Lássák, már látszik, hogy már a szana. Sanyi ott süti a izét, a fejét. Tákonyháját csinálsz. És akkor jó, megcsináljuk. Halű. Mivel kínálod meg? Még egy kis lánggal. Bazd meg, ez már kezdő elszedni, ez nem tisztízik. Nem bazd meg, azt tikautójátok meg. Én megeszem. Ugye milyen ügyes vagy a pár. Kisül belőle a baktérium, te hülye. De legalább elmondhatod, hogy kígyót tettél. Ja. Lejön? Az egész? Ez az. Ez az. Látod, Sanyi? Ez az. Ezt kap ki a lábát, Sanyi. Nézd már ide, mert hogy kell kígyót gyúzni. Húzod. Nem jött tovább, nem Hey, te megcsíped a másikat. Onnan már... Ni. Tornámat nem vagy vagy hogy koszos leszel, már koszos lettél. Majd megmossuk, nyugodj meg. Gyönyörű, és ezt szerintem meg lehet kicsuhat. Nem, még nem, benne van a bele, azt mondja. Ám bele. Hé, még a farkán maradt egy kicsi. Látod? Ketté kell Onnan vágni. vágd le. A farkát vágd le. Farka úgyis. Én már nem félek tőle, most. Geci, a fáj. Milyen szaga van? Ez olyan, mint a halhúsa. Azt ki kell kapni. Tudom, de ne itt a bele. Azt leszeded, az ott a hús. A kígyót is kilézzük. Hé, izét csinálunk, mint a diszkában ez a csávó. Ja, túlélés törvényei. De az egybeette a szophaus. Hát valahogy csak megoldotta. Jó legyen. De van, amikor Sokkal itt meghámozta. most hogy meg. Van, amikor meghámozta, van, amikor meg úgy ette meg. De közben mindig mozog jó ember.
És gyere, fogd meg. Most nem mered megfogni. Most már nem félek is. Gyere, fogd meg. De akkor se fognám. Nem bánt most. Fúj, ez a végbe le. Síz kell egy kis bél. Tudom, hogy... Ha vágjanak, ha nem mentesnek, megyek. Jó, meg kell mosni és az a hús. Várj, mindenki jön, mind kijött belőle. Mind bizám. Ez olyan, mint a nyúl. Megtipad az egyik vígit és lejön a másik. Ez a víge véres, a véres részét nem szokták megenni a nyúlnak se. Úgy készíted el, mint a nyulat. Aha. Akkor a fejénél is vág le. Van még benne valami? Itt van valami kastos valami. Vág le onnan akkor, ha hárman eszünk annyit. Hé, ez még most is mozog, vagy mi van? Aha. Ha mi ír benned, bazd meg? Szívós egy állat, bazd meg. Az. Fejhumba. Már rég vágtuk. Azt mondjátok, hogy nem vagyok jó szakács, egyitek maga faszomat. Ha vágakóstoljuk, hogy milyen. Hozzá ragad. Na mossuk meg. Az én tálamban nem. Csípjük a kígyót. Csípjük a kígyót. Sanyi, Pezi! Pezi, geci! Nem. Vagy? A nagy horgász ismét visszatért. A nagy pedzésből. Nagyon pedzítes, Sanyi. Ugye úgy csináld a videót, hogy hagyjál szünetet, nem hogy nem fog menni. Nem járta le. Ez még mindig mozog, ilyet még nem láttál. Szoppi. Sanyi, ilyet még nem láttál, ez még mindig mozog. Ha mi van abban még? Hús? A húsa mozog? Bőre nem? Mi? Ez kap ki balra. Ráköttem ez. Megkorszoljuk így a húst. Még büdös. 300 fokon megcsináljuk. Nem tesszük bele, de ott úgy sül. Ne? Ja. Ne, azt hiszük. Nem fejzik. Jó, növényes. De bolond vagy, Peti. Akkor én ne legyek rajta a videó. Még ne legyél a videóra, ezt magad. Jó, most nem be. Kéne még rá fa. Ma elhozok fát. Sűj. Látom, hogy egy kis balaszej. Sűj, geci kígyó. Látod, hogy ezt mindent értetesz, megérted. Ez egy halál alak volt. Hát még mindig mozog. Meg jól alakulunk. Hé, de úgy, hogy aranybarnára. Ne lássam a színét. Aranybarnára hallod? Jó elkészíti, jó a főszakács. De nagyon szartokban meg így szok. Hallgass már! Kattam, milyen szűrűdet kígyom pedig. Azt hiszed, tudja, hogy kell elkészíteni? Nagyon ívezek is. Azt mondja, így elbaszod. Hé, te minden nap kígyót eszel, vagy mi van? Begyúl a horgom, itt jó ember erre pacsikolom a horgomat. Hát mi van, legalább eszel kígyóst, nem megír? Veszed felfele csak? Veszem. Ha nem úgy beleesik nekem ott is, de jó ember. Azt akkor kell fogni egy másikat. Ja, rendben. Vegyél már te is valamennyi. Ott egész felé. Tényleg ott van. Nem. Süssed már a kígyót a gecibe. Most nem mondom. Igaz, ha azt írja ki szünet, akkor megy. Ha azt hagyjuk. Meg kéne kóstolni, nem, hogy megígetjük a rá. Jó lesz a... Nem, Nem oda lesz íget. nem jó az éget kígyóhús. Vagy mit tudom én. Vájúhoz zögött. Eszünk- Azt, hogy igaz el, hogy eszünk egy kis kígyóhúst. Sanyi az még horgászik, de mindjárt jön egy kis kígyóhúst. Ahhoz jó lesz. Peti azt mondja, jó lesz. Kormot lesz egyik róla. Nem És tudom. nem vagyunk berúgva. Igen. És nem ittunk semmit. Csak ilyen bolondot Peti. Öcsém.
Vigyázz, itt sétálok, meg milyen kígyóhúst teszünk. Ósi, szólt egy víz a pokról. Hülye vagy, ide jön az egész húsra. Hé, ide jön a jó húsra. A kígyó Ne tüzelj a fúhely. De azt akarod, hogy még ne együnk kígyó Ne húst? lássa senki, hogy mit teszünk, mire elkérik. Hogy csinálja a kígyó húsát? Jaj, ebből elég sok van, ha nem fog ízleni. Milyen jó szaga van? Nem ízettek? Mintha nem is kígyó volna. Mintha nem is kígyó volna. Pedig add ide a késed vágjam. Hát eltört. Az enyém, mert nem vágtál. Hogy eszük meg a kígyó? Gyorsan. De nem eszel belőle, Sanyi? Én csak itt meg. Én is csak megkóstolom. Na, milyen? Száraz, meg szákás. Igen? Szálkás. Van benne szálka! Olyan, mint a hal. Jó is fogsz lakni. Te már a kaját már nem. Hogy eszi a másik a kígyót? Az ilyen kamerán nincs, mit tegyen engem. Van szaga, mint a disznóhúsnak. Kisült ebből a geci? Finom. Nem rossz. Nem rossz. Azzal sok kenyeret vegy. Jó is fogsz lakni vele. Te már a kaját már nem kapsz. Hogy eszi a másik a kígyót? Az ilyen kamerán nincs, mit tegyen Ojjaj. Na máma még nem ebbe. Egyre a majonéz. Hallatott, Sanyi? Nagyon sovány, hogy lehet ebből jól lakni? Helyede nincs valami Kóstold meg meg. baktérium. Olyanokat fogod. Kóstold már meg baktérium. Ez baktérium most. Kóstold Tehát meg. jó napra ránk döglött. Én gyomrom mindent adott. Jó, nem, hogy beteg leszek a kígyótól. Az ott nem olyan. Hogy egyen? Gyorsan. Hogy eszed? Egyél már belőle. Fú, olyan, Egyed mint már nem olyan rossz, mint amilyennek látszik. hibák eszik a kígyó. Né, látod? Mit, még mindig mozog? Fú, ez egy szálka. Találtak úgy is. Hely, ez nem hús. Nem miért? Leszedni, le kell szopogatni róla a hús. A tetején van a hús, te faszfej. Hú, itt? Ott, oda arra. Az olyan, mint ha leszeded a szálkát róla, sajta marad a húsi. Hogy szedjem le a szálka? Addig annyi szálka van ebben. Drága jó húsi, vízisik lótesz.